Üdvözlök mindenkit, én Szúnyog vagyok. Itt van velem a csapat is, akik nem más, mint Bandi Hello. és Han Solo. Jó. Ma egy kis versengővel készültünk, vagyis hát készülünk, mert még csak most kezdtük el. Majd meglátjuk, mi lesz. Itt volt Majd egy felső rátérjük. tunnelbe. Oké. Van egy kettő hosszú. Ott a bomba, és akkor menjünk át oda. 3. Megyünk. Az egyik lophat Kettő és marad. Már csak egy. több volt. Bazd, megijedtem. Az utolsó vagy shorton fog menni, vagy hosszú. De lehet még CT-n is. Hát szerintem lementünk. Mit ment le? Ott van néző. Megy röviden. Király. Már nem jön. Nice. Na, Nem indul rosszul. azt mondja, Megyek B-re. én is. Akkor meghalunk. Egyedül jöttem arra. Az is jó. Visszamegyek. Jönnek, itt vannak bén. Megyek. Mire odaérek, kb. Lelőttek mindenkit. Dehogy is. Nem. Be se jöttek, figyelni kéne. De hú, basz meg, miért jön el mindenki háról? Ha. Jó, egy halt közén. Rávették a picit. Tudom. Szép. Fogom shortot, jó? Fogom hosszú. Nem hábbandik, komolyan ráveszed a magazót. Aha. Jó ember. Hát figyelj most. Az első videót ne legyen már könnyű győzelem, hát most odaadom nekik, aztán szenvedjünk meg a Ez az. győzelemért. Ez a logikus felfogás, baszod. De miért kell elszmokkolni izét? Tunnelt, én ezt nem értem. Hol? Hosszú? Bazd meg, mi a szar rövid? 62-t kapott. De a csávókám Felveszik a izét, felveszik a magazót. nem jött be, mennek vissza ki közé. Bejött egy. Segítsetek szólónak gyorsan. Megyek. Ez mit nem kap? Szép. Szép volt szóló. Ahhoz a Magazót magazót. meg nem hozom el. Veszek neked VP-t, a magazót nem kapsz. Áj. Kell VP? Ja. Kösz. Megyek B-re. Jó, akkor maradok szólóval röviden. Jó. Szóló kell, füst nem? Jó. Egyedül vagyok B-n. Nem, mert ott van a lila veled. Kint maradt közem. Akkor közön van. Majdnem előttem a citromot. B-res. Rövid egy. Hosszú egy. Rövidre figyelj inkább. Mondtam. Hosszúról is jöttek. Short and pit. Rövidet égetem. Kéksz, te mindjárt várjál, csak a gyerek rád fordul. Hátsát VP. Na itt voltak, hát gyerekek, ti hol vagytok?
Hogy ma meghaltatok, bazd, hát miért nem szóltok? Futok fel, érted, mondom, üres sort. Bealudtam, bocs. Nice. Tudtam, vele. Nem baj. Meg lehetett volna, ha nem késsel fut fel. Ja. Meghozok. Nagyjából. Hagyjából. Van egy VP-sik között. Azzal. Ja, szerintem a T-csávókám elhozta a izét. Jó, leszették. Kiszmokolt. Én. Hosszú tiszta. BS. A szállt baszott B. Mire odaérek, nekem semmi nem maradt. Ott van jobbra, egyszerre bementek B-ről. Az halt? Szép. Ó, baszod, nekem kellett volna az. Menj már. Mi kell? VP? Nesze? AK kellett volna. Na? Nézem rövidet. Akkor megyek B-re. B már nem lesz. Rövid egy. Itt a bomba is. 2. Jött egy flash. Ott. Bazd meg, szép volt. Majdnem előtt. Te meg begyújtottál alám. Mi? Az én voltam. Akkor te voltál szóló. Kell VP vagy ilyesmi valakinek? Nem. Scoutos gyerek? Tehát az szerintem el van a scouttal, ahogy eddig láttam. Szerintem is. Jól lő vele. Ja, jó nyomatja. Nézed rövidet. Nézem. Felső tanal egy. Hallod? Átlőtt az én. Falon. Ne Tudta, állj hogy... fel. Jó. Tudta, hogy itt vagyok. Ez. Esett a bomba. Hosszú. Segíts hosszú. Dobok flash-t, fordulj el. Mint a flash. Hol van? Vidd be. Igen? Aha. Basszus. Itt a izébe a vasút tunnelbe egy bombás. Ment a flash. Öltök. Szép volt. Szép volt. Kösz. Kell valami színyeg? Drop me the AK, please. Akkor ne add ide. Nem, el vagyok én az M4-jel. Mikor hoztak le ezek? Ja, az előbb hoztak le az Ja, az előbb már. hoztak egy kört. Elég messze volt. Vagy B, vagy rövid. Rövid tiszta. Bomba Hosszú esett esett. hosszú. De attól még figyeld rövidet. Jó, nézem. Ott a röviden VP-s. Szép. Akkor figyelem rövidet, mennyi hosszúra. Még nem volt. Ha? Akkor már ne.
Milyen jó kis dynamo. Ó, milyen szép desertet álltam. Kell szúnyog? Micsoda? Desert. Dobjad. Itt vagyok, nem vesz. Ah, mindegy. Odaadtam. Nem adtál. Ja, de. Hú, de szép. Múltkor majdnem nyitottam egy ilyet. Hol halt meg a citrom? Röviden mennek. Ja. Hát az hosszú. Hol van? Esett a bomba röviden. Fitbe. Szó útja van. Tett ki onnan Bambi, honnan lelőtted? Egyet lőttem csak lepétbe. Té kezdőm van. Igen? Aha. De azért figyelj. Nézd le, Gödörbe. Mondom, hogy té kezdőm van, hát itt van. Ó, már a scoutja van. Ó, mi volt az? Túlváltottam a késen. Mondom, lekéselem. 33-at kapott. Ezt mit csináljuk vele? Ott van fent. Nózummal hogy előtt. 2 méterről nem is nehéz. Ja. De késsel akartam váltani, aztán rosszat nyomtam. Jött a flash valahol. Szóló. Bejöttek izé? Ne, figyeld rövidet. Bomba alsó tunnel. De honnét lőtt minket? Hosszú volt. Egy volt csak? Aha. Figyeljétek rövidet. Van egy hosszú. Hol? VP-s. Szerintem Gödör. Rövid. Az meg, ez rövid volt. De hát gyújtottam geci rövidet. Anyám. Lement CT-re középre. CT-re Ezt mit középre. csináljuk, bazd meg itt a bomba. Nem ott van, izén van. Alsó tunnelben nem? Tudom. Itt van, bazd meg mögötted. Hallom a trapot, fordulj meg. Az alul. Vagy az alul van? Aha. Oldalba lő. Oncoming. Low HP. Elvitte a bombát, de nem tudja lerakni. No, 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 stop, stop, stop! Mindjárt leszedi. Nem. Azt hittem oldalba fogja lőni. Kell valakinek VP. Veszek. Szóló most tiéd a rövid. Jött is a flash.
Azt a hosszú... Egy volt. Szép. Figyelj, Figyelem, rövidet rövidet. nézed. Rövid. Basszus. Az igen. Szépen lőtt. Bombon short. Azt hittem Hedit lő neki. Szép. Nice. Szép. Azt a gránátot kidobtam volna. Nice. Most megyek B-re. És megér elveszi a magozót, nézd meg. Nem, maradok shorton. Maradok én shorton, mennyi bére. Ja. Akkor figyeld hosszú. Na de várjál. Hol nőtt a szarból lőttek le engem AK-val, amikor velem szembe csak egy VP-s volt. Tunnelbe van. 2 hosszú. Baszki. Az meg 90-et kap izébe, pitbe baszod. Ez hihetetlen. Na, még van egy lófáp is, amit el kell lőnie. Ó, basszus, majdnem. Nem lett volna rossz ötlet. Hát szorosabb lesz. De nincs pénzem. Kell neked magozót venni. Megoldok én is. Én veszek egy UMP-t. Aztán elmegyek szembe a VP-ért. A kurva anyját ellőtt. De tiszta. Hosszú egy. Nem, 2. VP-s. Ott a VP-n bal oldalt. Most komolyan? Mögé akartam menni, hogy lekísérem, aztán elfutott. Futottam utána, de már nem tudtam megélni. Itt lesz balra a Gerának. Arra. Ketten még lehozhatják. Nyilván mennie kéne a Lilának ahhoz. A gyerek saját magát leflashelte. Very nice. Diffuse. De láttad? Leflashelte saját magát.
Van kitje? Van. Fel fog robbanni Ezt már valami. nem szedi fel. Hát, De- nem de- sajnos. Ej, pedig szél volt. Purple, can you drop me anything? Thanks, man. Szóló, jön valaki hosszú? Nem rövidet nézem. Oda esek. Eddig nem. Jönnek. Jó, de buzi vagy ember. Megmentettelek, mint akarsz. Nézd izét, ne jöjjenek be rám. No one short. With scout. Szép. Szép volt. Szóló egy VP? Jöhet. Én is hoztam egyet, ha kell. M4. Aha. Köszi. Hol a VP-n? Tessék adok egyet. Kösz. Az ide meg eldobta. Az igen. Bazd meg, bejöttek béresek, én egy kis help. Megyek. Kettő bejött. Egy ablakba. Közép egy. Na de, oj, bassza meg. Nem jött ki. De ki jött, bazd meg. Lőd el a dobozt. Szép. Baszki. Rátok vannak, nem baj. CT a miénk. Szép volt, srácok. CT-be 11-4, azért az a doboz. Kinél? Na, merre menjünk? Menjünk egy B-t. Menjünk, nekem menjünk. Ők mit mentek? Először? Aha, Hosszú. akkor menjünk B-t. Gobi, gobi. Gyere, ne állj meg. Ki? Egyszerűen fejbe lőttem. Figyeld a blokkot. Itt van az összes jön át sétengeti. Baszki. Az itt. Itt az összes, hallod? Beszarok. Ilyen ablak. Egy ott középen jön. Mondtam középen jön. Bandi nézett közepet. Szóló megnézi izét ablakot. Azt már nem szedik fel menni. Na menj. Szép volt. Hm? Szép volt. Ja, kösz. Én ráveszem. Valahogy sejtettem. Nem akartam. Én is rávettem. Most nem vártam a VT-re.
P9 hamarabb meghalunk, mi? Vigyétek át B-re. Hát figyeljetek, jönni fognak, lehet hátba is. 3 volt ott. Óha. Plan B. Vagy várjátok le izén. CT-néket úgyis átjönnek CT. Hú, 13 HP-je van a sárgának. Ezt ha Baszki. túlélitek. Hát ezt a 13 HP-val lehozza akkor. Akkor puszi a pucia alá. Hát ha csaj. Nem csaj, bazd meg. Ez előbb beszélt. Én nem hallottam. Ó, ember. Menjünk be középről B-re. Egyfolytában bézelni. Hm? Egyfolytában bézelni. How many B? Na, 3 mentek B-re. Igen? Menjünk be hosszú. Itt van egy középen. Scouttal. Basz meg. Hosszú Ránád. maradj. 2 van dobóznál. Hát az semmiben nem. Mondom, darálom, de nem találtam a csávokat. Az hova rántott el, baszod? Na mindegy, hát ez Echo kör lesz. De nem ment át 3 basszus vére. Lehet már azóta visszajöttek. Sompolyogva. Rush long, guys. Figyeljetek, mert jobbra a izénél. Bementek az ajtón és egyből jobbra. Ott lesz egy izés, egy shot is. Basz meg. Menj, ne állj meg! Bazd meg, hát mi? Dobálnak ezek mindent, nem is látok. Olyan, ott a magozós háttól. Szerintem forduljunk vissza. Menjünk T2-ről B-re. Vagy forgassátok át rövidre. Nem, Az igen. ezek már jönnek középen. Hát mindig ő marad egyedül a végére. Na bazd meg. Végén még visszahozzák. Solo scouttal. Mondom, B-re menjünk. Jó, megyek neked B-re. Egy ment B. De nem, de nagyon durván fogják át. Egy átjön B-re, egy marad középen, vagy ilyet. Jönnek már egy VP és ott van középen. Akkor ne állj oda. Gyere vissza, Lila! Mindegy, gyújtom ajtót. Na, csak Ugyan vissza. van. Nézzétek ablakot.
Bazd meg, lőjétek le az ajtót. Futás. Szép volt. Szólni akartam hátszól, hogy nem egyben, mert benn van egy. Nézed, mennyi megy B-re. Oké. Egy, kettő, három. Figyelem hosszú. Rodni, figyelj hátba. Hú, bazdmeg, már lementem, nem fognak bejönni, alsó tanulből fognak jönni, ha jönnek. Megnézek valamit, talán nem baszok rá. Jó, egy VP és kiiktatva. Ó, bazd meg, itt van tanulba, pont be akartam menni. Magozója van, ember, magozója van. Ahogy eldobom a gránátot, a csávokám akkor jön ki. Hosszú magadba bombáltad, igaz? Megyek. Dogorba. Bazd meg. Ott van, szóló. Nem kellett volna előni magad. Szép. Szép. Ne menj ki, a magozós kijöhet. Jaj. Baszki. Bocs. Megint B? Nem baj. Várjál, nézzük meg mennyi megy B-re. Várjál. Van magozójuk. Azt tuti béreljem. Hát ha Menj. megyünk B-re, akkor középről kéne. Hoppá. Én is azt mondom. Ma megint én voltam Mit az volt? Galilom. Ezt kéne. Ó, bazd meg, itt a magozós. B. Mögötted. Ja, észrevettem. Nice. Valószínűleg lehozza egy HP-vel a szid, de nekem. Bazd meg. Beteg. LOL. LOL, very Very nice. nice, man. Ez Ezt a faszom, de beteg. szép volt. Mit aprított egy HP-val? Szóló, ha nem ölöd meg, még az azt is meglőtte volna, basszus. Hol volt hosszú? Jobb oldalt, itt egyből. Az gyönyörű volt. Mi? Valamelyik behajtott egy gránátot, basz meg. Azt nem tudom, melyik volt. Capsule-ben még van. Na most én nekem pitből ki kéne mennem. Aha, az jó. Hagyjál! Váj, majdnem kiugrottam. Majdnem összejött Bandi. Ja, majdnem. Fent akadtam, az volt a baj. De kimegy AK-val harcolni a VP-s ellen.
Az oké, hogy az előbb lehozta az 1v4-et egy HP oldaltól, még nem De lett az nem volna az. hatatlan. Mi? De szép ez az AK. Mi ez? Aha. Kartel. Először, amikor láttam, azt hittem, hogy sima, mondom, ez miért rózsaszín. Aztán utána néztem. Bandi, te színvak is vagy? Mert Mert az lila. tényleg, Igen. nem tudom, azt hittem, hogy rózsaszín. Elkózzam, vagy mi legyen. Basz, meg két kibaszott kört kéne megnyerni. Veszek a poén kedvére egy dupla berettát. Hajrá, Bandi. Kicsit kemény lenne, ha ezzel lőnék azt. 2B, de szerintem 1 mid, úgyhogy menjünk B-re. De szép az UMP-t szóló. Én is azt mondom. Na menjünk, de Én ott nem a megyek, magozás. ott a magozó. 50-et kapott, menjetek. Ja, hogy már csak 3-an vagyunk, az jó. Jobbról jön. Hú, ez Szép. Töltsd újra szólom. Itt lesz jobbra egyszerre. Meg bal. Nem már! az meg. Szép volt pedig. Nem hiszem el, bazd meg. Magozós miatt szopunk a legtöbbet. És most nem is vettem le. Ezért utálom magozott. Faszba ki kéne venni az egész játékból. Kettő biztos, hogy ment. Jó, magozós halt. Magozós meghalt. Higgyétek már be a seggemet, Van geci. egy VP-s rosszul. Figyeli röviden. Ah, leszedem. Mit szedel le? Azt. Másik hol van? Ott van. Nem mondod, hogy annak is magozója van? De. De bazd meg, ez a... Az összes rávette a magozót. Lelövött Bandi. Már előtte szonyog. Van egy csortom. Ne. Aj, bazd meg. Szerintem. Jönni fog átba. Balról jön. Nem menti. Figyeld ajtót is. Bandi, figyeld Te mit ajtót. nézel, he? Bandi, ajtó. Itt van, bazd meg, most jön. Hátadba, igen. Nem baj, bocs. A faszom. Amúgy én is balról hallottam a trappot, de... És kit vártatok, hogy én fogom lehozni? Minimum. Na, megint elveszem a jó kedvét annak, amelyik középen van. Hajrá. Szétén bevárnak minket. Nem, tiszta. Ne blokkolj, baszod.
ugyanaz. Gyertek be, bazd meg ára! Last week. Van egy VP a két doboz között, ha valakinek kell. Ma veszem is Hol mindjárt. van? Két doboz között. Áplantom. Bazd meg. Újra töltöm a magozót, nézd shortot. Oké, újra töltöm. Szerintem itt a magozós az menti le. Hát. De egy magozó már van nálam, úgy vettem el valamelyiktől. Itt volt, bazd meg balra, már lőtt engem a végén. Kell valakinek valami? Nem, kösz. El vagyok én. Szereztem egy augot. Lőni nem tudok vele, de jó az. Megyek B felé. Hajrá. Egy ment B-re. Akkor azt rásoljuk le a picsába. Kezd... Aha, egy ment B-re. Egy volt ott. Itt a magozós. Akkor ne halljunk vele, bazd meg. Az utolsó tunnelből jön. Kettő van még, nem baj. Akkor egyik tunnelből jön, láttam, hogy futott arra. Ott a másik is. Nice. Jó van. Ja, hogy megnyertük, azt hittem még van egy körgeci. Hát srácok, köszönjük, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, lájkoljátok. Ha nem tetszett, akkor is. Sziasztok! Hello. No.